szomorúvá tesz, akkor az nekem se jó. That's the meaning of yoga. Ez a jóga jelentése. Yoga means union. Jóga jelentése összekapcsolódás. And eliminating the unwanted influences. Az, hogy elhárítjuk a nem kívánatos akadályokat. Like excessive lust, anger, greed. Ilyen a kély, a düh, a mohóság. And the yoga path has precise prescription how to counteract the ego influence. És a jóga folyamatok részletesen leírják, hogy az egoista életmódunktól milyen lépések során szabadulhatunk meg. Again the example of husband and wife. Visszatérnék a férj és a feleség példájára. The secret is they have a common goal. Boldogságuk titka, hogy közös céljuk kell, hogy legyen. They want to see their children grow up happily. Például mindketten szeretnék, hogy a gyermekük boldogan nőjön fel. And be successful in life. És hogy sikeres legyen az életben. So if they work together for that, then there's no conflict. Hogyha mindketten ezért a közös célért dolgoznak, akkor nem fognak veszekedni. Actually, this concept can be expanded as much as you want. És ezt az elvet nagyon messzire fel lehet nagyítani. As long as you find people who agree to put God in the center. Mindaddig, amíg találunk olyan embereket, akik egyetértenek abban, hogy Isten legyen a középpontban. If you don't put God in the center, who do you want to put in the center? Hogyha nem Isten van a középpontban, akkor ki kerül oda? Michael Jackson? Huh? Or the president of the country? Vagy az állam elnöke? No, you don't know him and he don't know you. Nem ismerjük őt, és ő nem ismer minket. How are you going to have a relationship? How this is going to work? Miféle kapcsolat ez? Hogyan fog ez működni? Well, in a community, there's different ways to take care of that. Különböző közösségekben erre különböző mód van. In the yoga system, it is the process of initiation. Jóga közösségekben a beavatásnak nevezzük. You take initiation. Azt mondjuk, hogy beavatnak minket. Into the sweet will of God. Isten akaratába. The first thing you have to accept. Az első dolog, amit el kell fogadnunk. Anything which is good, anything which is bad for others is also bad for you. Hogy ami másnak rossz, az magunknak is rossz. If you can accept that, you will have no problems. Ha ezt elfogadjuk, már nem lesz problémánk. It is the opposed of the philosophy of the survival of the fittest. Ez ellentmond a legerősebb túlél elvének. Recently, a gene was discovered. Nemrég felfedeztek egy gént. It's called the gene of sympathy. Ami a kedvesség génje. The gene of compassion. Az együttérzés génje. And very interestingly, és nagyon érdekes módon, it was discovered that this gene is one of the principal genes of creating favorable environments for survival. Ez a gén egy nagyon kedvező tényező a túlélés szempontjából. It's not that the best way to solve everything is to kick everybody and to throw them out and just say, I am the biggest. Azt jelenti, hogy a génjeinkben is meg van írva, hogy a túlélés záloga nem az, hogy megpróbálunk mindenkit szétkönyökölni magunk között. In the end, that weakens us. Hosszú távon ez meggyengít minket. Compassion is one of the greatest capacities of human life. Az együttérzés az emberi élet egyik legfontosabb tulajdonsága. What makes us humans is our compassion. Ami emberivé tesz minket, az az együttérző képesség. I give you an example. Mondok egy példát. A very terrible example. Egy nagyon szörnyű példát. War. Háború. People are wanting to kill each other. Az emberek meg akarják ölni egymást. I kill you, I kill you, I kill you, I shoot you, I do anything to get rid of you. Csak az jár az emberek eszében, hogyan lőhetnék le a másikat. And then you say, no, I will kill you. És persze a másik fél ezt viszonozni akarja. But then all for a sudden, de hirtelen a little white flag goes up. Valaki felemel egy fehér zászlót. Unconditional
capitulation. Ami a feltétel nélküli megadás jelzése. And not one shoot more is fired. Innentől kezdve nem hallatszik még egy puskadördülés. Everything changes. Minden megváltozik. And the one who is surrendering, Aki pedig megadja magát, he's touching on the winner's door of compassion. A másik fél együttérzésére alapoz. Now, yesterday you wanted to kill me, today you have to feed me. Tegnap még meg akartál ölni, ma már neked kell engem etetned. Today you have to take care of me, now I'm your son. Neked kell rólam gondoskodnod, hiszen olyan lettem, mint a fiad. And that's what happens. Ez történik. When somebody surrenders, he is accepted. Hogyha valaki megadja magát, When somebody creates opposition, then he's rejected. hogyha valaki ellenkezik, akkor harcolni fognak ellene. So, if we are learning to agree by saying what's good for you is good for me, Hogyha megtanuljuk ezt az elvet, hogy ami neked jó, az nekem is jó, then I know what is the will of God. meg fogjuk érteni Isten szándékát. Because God loves you and He loves me. Mert Isten mindkettőnket szeret. He loves the humans and He loves the animals. Szereti az embereket, és szereti az állatokat. God loves us so much Isten annyira szeret minket, that by His instructions we will become the best friend of all. hogy tanításait követve mindenki jó barátjává válhatunk. So community life and especially ecological the approach of life in the country without chemicals, Ezért a közösségi élet, főleg, hogyha ez a közösség ez megpróbál természet közelben élni, that's a very important lifestyle. nagyon fontos életmód. It's very futuristic Nagyon távolba mutat a jövőbe. because our earth is not happy or healthy and our groundwater is not happy and healthy when everything is chemically poisoned. Hiszen a föld, amin élünk, és a földnek a vizei, amik táplálnak minket, az pillanatnyilag nincs egy egészséges állapotban. Therefore, I have to live in such a way that it will be good for me and good for my children and good for their children. Ezért úgy kell élnünk, hogy az jó legyen nekünk, jó legyen a mi gyermekeinknek, és jó legyen mások gyermekeinek. Good for me and good for you does not only mean the two people sitting in front of each other. Az, hogy nekem is jó, neked is jó, nem azt jelenti, hogy egymás mellett vagyunk. It also means Azt is jelenti, all the other people who will come after us. hogy mindenki mást is jelent, akik még utánunk jönnek. These sacred trees, Itt vannak ezek a fák, these sacred water resources, a szent fák és a szent vizek. they all belong to the harmony God has given to us. Mindannyian részesei annak a harmóniának, amit Isten teremtett. We have to protect them. Mi feladatunk megvédeni őket. You cannot import water from the Alps in the future. Nem folytathatjuk a végtelenségig, hogy az Alpokból importáljuk a vizet. You have to make sure your own water is good. Biztosítanunk kell, hogy a saját vízünk is jó legyen. So the concept of harmony, it expands beyond just sharing our food. Az harmóniában való együttélés többről szól, mint hogy megosztjuk egymással az élelmünket. We have to study this. What is sustainable community? Meg kell értenünk, tanulmányoznunk kell, mit jelent az, hogy fenntartható közösség. How can we be the most frugal with our resources? Hogy hogyan láthatjuk el magunkat leginkább a rendelkezésünkre álló erőforrásokkal. And at the same time, how can we be happy and dynamic? És hogy hogyan lehetünk boldogok és aktívak. That happiness which you derive when you put God in the center is much bigger than any happiness you can buy with money. Az a boldogság, mely abból származik, hogy Istent helyezzük életünk középpontjába, sokkal nagyobb annál, bárminál, amit pénzen meg lehet vásárolni.
I offer my respects to all of you.